túl gyorsan mennek, hallod. Nem csodálkozik, hogy egy meghalt. Már egy őznek neki ment, és úgy meg. És szörnyűen meghalt egy elektromos rolleres. Ez szörnyűen veszélyes. Jézusom. Ez a világ. Nem tudom, ki a szart találta ki ezt a hülye elektromos rollert, de már nagyon sokan balesetben voltak, kórházba, valaki meg is halt miatta. Hát engem nem érdekel, hogy elektromos rollert használtok, de akkor ne azt csinálják majd, tudjon 90-nel menni, meg minden. Lehet elektromos rollert használni, csak akkor kicsit lassabban menjetek már. Mert ez már durva, hallod. Még egy ember meghal, be fogják tiltani. Legalábbis remélem, hogy be fogják tiltani.